Sziasztok, Köszönöm vagyok, és itt az Armies of Exigo 4. része. Az előző részből befejeztem a birodalmi hadjáratot, azaz az emberek hadjáratát, ami azért véget, hogy a hordát kiűztük Margotból, mert hogy megszállták, elfoglalták, és most a bestiák visszahúzták így a farkokat, úgymond. Annyira szétverték az emberek. És akkor lássuk most, hogy mire fog szólni a bukottak hadjárata. Csak úgy csosszak a szotyadék. És néztem, hogy mennyire undorítóak az arcaik ezeknek, hogy milyen szájuk van, ilyen féreg jön ki belőle. Első közjáték a mag. Messze Noran nyugati határaitól, mély a felszín alatt, Lord Keran visszavonul a föld alatti csarnokokba, hogy tanácskozzon a kartal mesterekkel. My lords, after too long away I am returned, although the time is not what I would have preferred. Lord Kiran, we are duly impressed by your failures. Your failure to get to the stone, the heart of the void, Rualan's bane, is a singular travesty. You had decades. It sat in the obsidian tower with effectless wizards debating banalities. The last worthy mage, Rualan, a faded memory. It is a legacy I came very close to exploiting. You have wasted time. The star dance is nigh at hand. The great chariot is sweeping across the sky to align itself with the wheel of fire. It occurs but once every 500 cycles. The stone will awaken. This Rualan knew. It is just as Rualan the Flamebringer had done 500 years ago, thwarting our designs. Another wizard, not just any wizard. He had something of the aspect of Rualan. He is called Ulrich the Grey, and he simply would not do the decent thing and die. Moreover, he uncovered some measure of my subterfuge. All this we know. We were not so foolish to put our faith solely in your ceaseless scheming. Here in the Underrealm, we have amassed an army the like of which the surface dwellers have never seen. Our power of thought and mind have subverted the insectivorous species that scurry in the dark. We have taken control of the Hive. Thousands upon thousands of their unborn are at our command. What would you have of me, then? There are 4 queens. We have bound them to our will, and thus the Hive. But we have recently lost that total control. Although the queens still slumber, we are concerned they will awaken in full, and our control will be lost. I see. Then my return is most fortuitous indeed. The time for subtlety is at an end. I will re-establish control of the 4 queens, and by extension, lead the Hive against the humans. You have a clear understanding of the task at hand. There is no room for failure in this. None. The 4 queens must be pacified. The Hive army must be brought to heel. We must lead an army to the Mage Tower and claim the heart of the void, and we must do it before the alignment. Go!
Our bidding awaits. Jó, tehát a feladat adott, Kerannal le kell csillapítanunk a 4 királynőt. Első költés léptek a sötétben, néhány ciklussal később Keran a rovar királynőket keresi az alsó világ sötétjében. 3 of the 4 queens reside hereabouts, hidden within this system of caves and caverns. We must hurry. The queens could awaken at any time. I must have a base. There are too many unknowns here. I have been too long away from the underrealm. Construct a deformer. Deformátor. Jó. Na, kezdjük Keran Kesseltinnel. Egy elég erős hőssel rendelkezünk. Annyira tetszik, hogy más fajjal játszunk, így az egész menü is megváltozik, mert hogy itt is ilyen kékes, meg minden. Hát úgy, mint a Warcraftban. Szóval 750 élte van, 400, hát ő egy mágusnak számít. Természetesen majd fogyasztás képessége Keran megfogyaszthat minden épületet és egységet a környéken. Az egységek páncélja fogyattan erősebb, tehát mindent lefogyaszt, csak annyi nehezebben lehet megölni. És itt mondtam, ugye az idéző, az építőnk, ezzel egyelőre csak erődöt tudunk csinálni, sötét erőd, főépületés utánpótlás lakóhely, ezzel idézhetünk aratót és idézőt. Ennek is van manája, majd idővel azt is fogjuk tudni használni. Aztán irányító alak. Van az irányító alak, ez, hát mint mondtam, ugye ez a populációnak számít, tehát így foghatjuk az idézőt és átmegy irányító alakba. Annyi, hogy akkor nem mozoghat semmi, csak így van, és nehezebb is megölni, mert a páncélja azt írja, hogy 0, de sokkal nehezebb azért megölni irányító alakban. Ott is írja, hogy de ellenáll a támadásokkal szemben, szóval nem értem, hogy a páncélt miért nem vitték fel. Ja, hogy aha. Tehát ilyen varázslatok ellen főleg, zúzó, vágó, minden. De attól még páncél nincsen. Szóval a deformátor megrontja a földet, hogy más épületeket lehessen építeni rá, fejleszthető azzal, ja, és észreveszi abból láthatatlan egységeket, ezt bárhol lehet helyezni, és akkor így úgymond megrontjuk a földet ezzel. És az a jó az idézőbe, mint a Warcraft 3-ban az Undeadeknél az Akoit, hogy így fogja, lerakja az épületet, azt így magától ott megépül, nem kell ott lennie. Ezt mondjuk szerettem régen is. És így támad Keran, hogy így subalubát, olyan, mint ott ő táncolna. Jó, szóval meg kell ölnöm a egyik királynőt, mert már felébredt. Deformátor, itt alapban páncélja, láthatatlan egységet észlel, de ugye ezt inkább csak arra lehet használni, hogy így a földet megrontsuk, mert például itt van a boly, ezt ugye nem tudjuk ilyen sima területre rakni, csak az ilyen kárhozatra. Aztán van az arató László, hát ez meg, ezzel tudunk támadni is. Mondjuk nagyobbat sebez, mint az emberek meg az orkok munkása. És a bolyból, ebből egyre csak fullánkosokat csináltunk, ezek az alapegységek, akik tudnak repülni. Viszont az a gond, hogy itt az első királyon ez csak a fullánkosok tudnak így elérni.
És ez a szentségtelen regeneráció, ami van a bukottaknak, ez úgy működik, hogy alapból itt nincsen regeneráció sima földön, tehát csak akkor regenerálnak, hogyha ilyen rothadt földön tartózkodnak. The thought stream has been re-established. Something I suspected from the beginning. The Hive Queens could not have defeated the combined powers of the Ageless Ones on their own. Some other dark magic is at work here, some contrivance to thwart our plans. Perhaps we shall find the answer with the last queen. Azt hittem, hogy itt találjuk a 4. királynőt is, de nem. Rosszul emlékeztem, bocsánat. Szóval, miután felébresztettem a királynőmet, ott fent északon találta az ellenséges királynő, azt megöljük, és onnantól nem idéz ránk ilyen köpőket, meg attól mellette, nem messze a 3. királynő, akit csak oda kell menni, azt felébreszteni, tehát nem egy őrnögős pálya ez, csak azt hittem, hogy 4. is lesz itt. Na mindegy, szóval a fulánkosra visszatérve eléggé papíregység, mint látható volt, a köpő egy 4 lövéssel szinte megbírja ölni, viszont tud repülni, és talán repülve gyorsabb. Egy ilyen, úgymond mint az Ergling, a Starcraftba, az hasonlítható. Az utolsó királynő 6 ciklussal később a sötét elfek elfogták a 4. királynőt. The last queen is not here. It would appear there are other players in this great game. By whom, Lord Karen? Dark elves. They've decided to play a dangerous game with us. They have breached the nest and stole away the grubs and the queen. The topper of the queens can only be the result of elfin interference, one of their cursed matriarchs. We must recover the queen. They will be dealt with and the queen returned. Construct a base among these ruins. Deploy a soul trap. The spirits of our enemies will serve Na, us. akkor most fogunk megkapni a lélekcsapdát, ami nagyon fontos épület. A bukottaknál nyersanyag termelésben én azt tanácsolom, hogy egy aratóval egy ilyen mezőt, ásványmezőt, vagy aranyrögöt, vagy mi, egyel bányásszunk. Nem kell úgy, mint az embereknél, hogy 2 munkás egyre, itt elég egy bőven. Mert jóval többet tud tárolni, meg gyorsabban is szedi. De egyet tanácsok mindig. Fára szerintem úgy lehet 4-et is küldeni akár. Már tudom köpőket is csinálni, nagyon jó. Keltető, gyorsabb reflexek, és már támadnak is. Mik ezek? Árnyékjáró. És van egy... mi ez? Dérpajzs. Hogy nem tudom, hogy mit tud. De valamit tud. Szerintem az, hogy lefagyasztja a közelbeli egységet, vagy lassabb a támadás, vagy... Ja nem, szerintem a páncélját növeli meg ezzel a dérpajzsal. És rém lovas, ami gömböket dobál. Azon kívül nem tudom mit tud. Szóval visszatérek a keltetőre. Na bazd meg, hogy nem bírok beszélni, mert mindig valami történik. The Dark Elves' attack upon us was treachery, but treachery we met with the might of our army. Their captured souls will serve us well in our inevitable victory. Stay your hand, Lord Karen. I did not come to battle with you, but rather to have words with you. I am at a disadvantage, lady. You know me, but I do not recall having met you. I am Domina, Princess Royal of the House of Malakane, ruler of the Deep Elves. You are in my realm. Do not think that we are so unaware of who and what you are. Be that as it may, it isn't a princess I seek, but a queen.
You have the mother of the hive. I want her back. I don't have your grub queen. Nor do we of the Deep Elves care about your campaign against the surface dwellers. No, I haven't interfered in your schemes, but I am aware of who has. Continue. Lord Shaitan of the House Seldorn set his minions about stealing the Hive Queens. He wishes to possess a weapon with which he can oppose me and my house. I propose an alliance. I want Seldorn destroyed. You want your queen. You would think that I need an alliance with you? Perhaps not. But I tell you this. Shaitan is no fool. Alone, you will not be able to vanquish him. Were he to seize the throne of the Deep Elves, he will take his war to you and your ageless ones, of which we know. Very well, princess. For now. Szóval már úgy kezdünk, hogy szövetségesünk van. Ez jó, hát az embereknél egész kampányt kellett várni, hogy szövetségesünk legyen. És akkor ő itt is kezd. Mi ez? Átkozott fa. Ja nem, ezek az ellenfeljeim. És itt is van Lord Shelton, 1200 élettel. Egy jóval erősebb rémlavas. Szóval, akkor itt a szövetségesünk. Aha. És a nagy terem neki a... Szerintem ezeket az árnyékjárókat is csak meg tudjuk, hogy mikre képesek. Már nem nagyon emlékszem, az a gond. Fejből már nem áll össze. Na szóval visszatérve a keltetőre. Gyorsabb reflexek, növeli az arató, a fullánkos és a köpő sebzését. Kemény páncél, növeli az arató, a fullánkos, a köpő, a fürkész és az őr páncélt. Jó sok mindent tud ezzel fejleszteni. Fejlesztett emésztés, növel a köpő mozgási sebességét. Tehát ennek. És még a szövetségesünk szépen el van magába. Ezek mik? Vannak ilyen barlangjárók. De... elég furán néznek ki. És hogy szól, hogy viszont a textúrát, vagy mi? Keran azt mondta, hogy vonuljuk vissza ezektől. Hát, az képest eléggé lassúak. Ja, úgyhogy el is fejeztünk egy egységet, ott írja, hogy mennyi idő, mire ez megszakad. Inkább megvártam, még a szövetségesem jön, és egy támadok. Szóval új épületű még ez a villámló torony, ami egy... hát... egyértelmű talán, hogy mit tud. Légi meg földi egységeket is tud támadni, mint egy torony. Aztán ez a lélekcsapda úgy működik, hogy ezeresenként lép egy szintet egy egység. Nem tudom mondani, hogy melyik egység hogyan lép szintet, ez ki kell tapasztalni, az a lényeg, hogy mert minél több lélek van, annál jobb. Én már 10 000 lelket is szedtem, és ezzel már 4 szintű a vízköpőm, meg a fullánkosom. Azt vettem észre, hogy a első 1000-esnél a fullánkos lép egy szintet. 2000-nél már a köpő lép egy második szintre, 3000-nél a fullánkos megy harmadik szintre, és így tovább. Tehát ezt aki akarja, tapasztalhatja. A pirosnak itt volt egy bázisa, ezt már így elpusztítottam. Csak hogy a főbázisátról legyen figyelmem. Meg ez a délpajzs vagy mi, az azt tudja, hogy a közelben lévő egységeket így sebzi is, meg hát ilyen pajzsot is ad magára, plusz ez a fogyasztás képességünk, ez baráti egységre is hat. Az ellenfelünknek van ilyen átkozott fája is,
Ez ilyen területileg sebzőfa, szóval lehet tud sebezni. Itt van egy nyersanyag lelőhely, bázisuktól nem messze, ezt innen akár bányászhatunk, meg itt is van, de szövetséges, hogy nem annyira intelligens, vagy fogja és kimerül, akkor ide jönne, áttelepülne, és sajnos nem működik. Na, eltagassuk ezt a királynőt, és ennyi. Ja, hogy így egyből befoglalom a többit is. Was this as good for you as it was for me? You see, Lord Karen, some alliances can be most beneficial. Your Hive Queen is returned, her grubs as well, all unharmed. And the contender to your throne, Princess, let us not forget his fate. It is a fate to be shared by all who would raise hand against me. So, with your queen in hand, you will wage your war against the surface dwellers? You would make another offer, Princess? You sense correctly. Even with the Hive at your command, the surface dwellers are resourceful and tenacious. The old alliances have been reforged, and the Wizard Prince Ulrich seeks even now to break the back of the tribes. We of the houses are no friend to the world above. Let us forge a stronger pact. And what are your terms? I know what you want. What you seek. Take it. We of the Underrealm care little for the schemes of dead races. But leave this world to me. I must consult with the ageless ones. We shall go before them and hear their words. They await us even now. Második közjáték, Sötét Szövetség. 9 ciklussal később. Hát, hogy a ciklus miben mérik. Karen a Coller mesterek elé kíséri Dominát. What treachery is this, Karen? You dared to bring one of the Dark Elves to the core. There was no betrayal. We of the ruling house of the Deep Elves have known of this place for centuries, though we did not seek it out. I come to you with an offer of treaty. Allegiance in your war against the surface dwellers. Her alliance would speed our efforts. The enmity the Deep Elves have toward their cousins is a weapon we may wield. The Dreamer will not look favorably upon this, Karen. Time grows increasingly short. The stone is already stirring. We feel it rousing from its long slumber. There is no time to consort with her. My people know of this legend of your stone. It reaches back some 500 years. Roanan Flamebringer used the power of the stone to defeat us. It is said that he sealed the stone with 3 glyphs, ensorcelled stamps that you have not been able to defeat. Ruanan took the secret of the seals to his grave. She knows much, more than is wise for her to know. She will make a useful tool for our devices. Princess, we are an ancient and noble race, the Fallen. We are from another plane. Throughout the ages we have wandered from world to world, dimension to dimension, consuming each world, making them an extension of our own dark plane of existence. I begin to see, Karen. This Heart of the Void is a powerful artifact. You will use it to turn this world into your own, to draw it into the fabric of your home dimension. Does this displease you, Princess? No. Your world, I suspect, is like onto this one, the Underrealm. It is. But in order to use the stone, the secret of Roanan's seals must be uncovered. And the one place to do this are the human lands. A daunting task.
Lead our forces to the northern frontier of Noran and strike at them. It is there the tomb of Ruanan resides. Then this is a most fortuitous alliance, fell lords. I understand the language of the dead. At his grave, I will uncover the secret of Ruanan's seals. We come now to the price of this allegiance. Give me an army to destroy the dwarves. Give me this army, and you shall have what you desire, ageless ones. Done and done, princess. But remember, we do not suffer failure. Egy erős szövetség kötettet. Harmadik költés, a törpe kapu. 12 ciklussal később Domina a törpék birodalma vezeti a bukottak seregét. Princess, the grace of Lord Carandet has brought you command of the Hive Army. You must reach the surface with them. Failure is not tolerable. Between us and the surface dwellers are the dwarves. We are already in their realm. They are mortal enemies to the deep elves. But remember, my failure is your failure. The ageless ones will have your head as readily as mine. Your view is nothing to the fallen. Their only significance. They are between us and our goal. They do, in fact, stand between you and your goal. More so than even the ageless ones know. What do they have to oppose us? This realm is the last of the dwarves' strongholds. Here King Thurveld remains, keeping guard over the stone gate, our door to the surface. The gate is more than mere stone and steel. It was constructed by magical means centuries ago to entomb the creatures of the Underrealm, to banish my people. We will destroy the gate. The gate is protected by the magic of the elves, fed by the power of a sanctuary. The sanctuary has to be destroyed for the gate to be unmade. We will destroy the sanctuary. We will. Set your forces to constructing a base. From here we shall push the dwarves into the darkness and break the stone gate. Jó. Na. Szóval ugye akkor esnek a menedéket kell pusztítani, hogy a kaput el tudjuk pusztítani. És akkor most Dominával leszünk. Domina hercegnő. Neki ezt bekapcsolhatjuk, hogy automatikusan legyen csontvázott, vagy csontváz íjást támaszt fel egy megölt ellenségből. Hát ilyen béli halottak csinálása, fa megátkozása. Domina megátkozza a becézott fát, az átkozott fa megtámadja, hát ugye volt az előző pályán is. Mana lemerítés, Domina mana leszívást varázsol, az ellenséges varázsló összes manát ellopja és sebzésként adja vissza. Új fejlesztéseink, hogy az arató tud megragadni, megragad egy kisebb ellenfelet, és folyamatosan sebz, miközben így fogva tartja. Aztán érdemes használni, hogy ezeket az iliattakat, csontvázakat, mivel nagyon sok ideig tudnak így elmaradni, meg vannak idézve. Nem erős egységek, de felderítésre szerintem kiváló. És hogyha erre eljövünk, már felfedezgettem, itt találtam 1000 kristályt is. És erről jönnek a törpék. De hogyha erre eljövünk, akkor itt van ilyen fantom lovag. Szintén csontváznak számít. De régi különleges. De még itt árnyék lovag is van. A fejlettebb. És ha itt megöljük a szellemeket, itt elfoglalhatjuk a kriptát, ahonnan szellemeket tudunk így venni.
Távolság élő agység, életerő szívás támadással, felszínes légitetség ellen. Nincsen olyan sok élete, de azért csak jó emberek ellen. Valamennyire. Aztán keltetőből elérhető a második szintű fejlesztés, a vadászreflexek és az érdes páncél. Kaptunk új egységet is, meg épületet is, a bosszú csarnokát, és rémlovast csináltunk. A rémlovasnak olyan képessége, hogy ez a dérpajzs, növeli a célba vett egység páncélját és sebzi, valamint lassítja a közelellenességes egységeket. És ez automatikusra is beállíthatjuk. Nagyon jó kis képesség. Szeljárás növeli minden baráti egység sebességét egy rövid időre a környéken. Nem rossz. És elég egynek benyomni. Azt hittem, hogy ilyen nagy területi lesz. Aztán a bánat szentélye, ezzel a fejlesztéseket érhetünk el. Ugye csak a fogycsapást növeli a rémlovas támadásának lassító hatását. És itt van csonttörő lokmon. Oda megyünk, összetörjük a csontjaidat, te állat! Szilánkosra a családoddal együtt! A menedék őrzője. Egy elnyés órájával rendelkezik, de sokáig bírta. Törpék közül amúgy ilyen törpelőszek vannak, törpe harcosok és törpe papok, amik így gyógyítani tudnak. Azokra célszerű használni a mana lemerítést. Milyen menedék ez amúgy? Ez csak egy troll. Aztán egy nagy hely lesz. De jó. És ahogy a törpék ilyen földelmentákat is küldenek ellenünk, amik ellen a szellem és domina egyáltalán nem hasznos, nem tudja őket támadni. Hát amilyen szilárd dolog, azt nem tudják támadni egyáltalán. I head towards victory. My opponents will be crushed. Ó, és hogy nyílt meg ez? Aha. Meg ott. Van egy mellékkövetésünk is, hogy törpe kincsek, meg kell találni kincseket. Eddig ugye itt találtam. Itt egy kis aranyat, meg itt egy csomó kristályt. És megtaláltam a törpe kincstárat. Berzer a Khan őrzi, egy nagy démon, és itt harcolnak közben törpék is ellene. Egy kicsit olyan Gyűrűk Ura reference. I think it is safe to say the dwarves have no further need of King Thurved's treasure. Ez aztán az aranybánya. És itt van Turver király, törpék vezére. Még vannak itt ilyen törpe barakok is. Ezekből idézik ugye a törpéket. Ezek a Turver király igen sokat bír. Ugye innen is betörhetünk hátulról fullánkosainkkal, mert ugye nincsen más egységünk, ami így tudna repülni. Arra is szeretnénk menni. És ha erre jövünk, itt is találtunk pár kristályt. Ennyi. És amúgy Dominának is úgy működik a támadása, mint a szellemnek, tehát ahogy támad, akkor így életerőt szível. Nem hiába nem tud támadni ilyen fizikai egységeket, mint a földel ment fel. És akkor most mi van? Ja, erre kell jönni. Move aside. Damnable stone gate has barred the way of the deep elves for centuries. It is time it is open. És most? Ja. At long last, the stone crypt has been unmade. Our passage to the surface world is assured. Alas, we must await the passage of the burning wheel.
It is all that stands between us and Ruanan's grave. Negyedik küldetés az árnyékból. Éjszaka egy ősi elf erdőben. Hosszú évek bebörtönzése után Domina visszatér a felszínre. Jaj, már... megint Long Dominával have my kezdni? people Akkor jó. dreamt of this moment. We at the heart of the woodland realm of our ancestral enemies, the surface elves. It will give me great pleasure to hunt them down this night. Ruanan's grave is our goal. We have suffered too many losses. We must await reinforcements. We cannot wait. The crypt is to the north, beyond the woodland realm. I will take a number of my best warriors and forge ahead. We must await reinforcements. This is precisely why you should remain here. I will find Ruanan's grave and leave the lands of the wood elves in flames. I shall do this ere the rising sun. Ez az egész Domina karakter nagyon emlékeztet Sylvanasra, biztos, hogy ő lette a készítőket. What would you have of me? És van matriarchám is, ami All will feel misery. I shall van douse the Dominának a kis egységei. Ugyanúgy tud nekromanciát használni és elsötétítés, csökkent az ellenséges egységek és épületek látó távolságát, de ez kell 3 matriarka, és hatóidejét folyamatosan váltat, úgy mint a papoknál. Csontharcossal, meg csontvázi íjásszal kezdtem, de ezeknek nincsen szintje. Hát ezek nem megidézettek, hanem alapból vannak. Érdekes. Ritka az ilyen egység. Tehát megpróbálok azért ügyelni rá, hogy ne halljanak meg. És csak annyi, hogy el kell jutnom A-ból B-be, igaz? Öld meg a licset. És... Surface dwellers, scourge of my ancestors. Your time is at an end. You will bow down to me. Bow down. So, who haunts this place? We are, Princess, your ancestors. We fell in these foul woods. A dryad cursed us all, binding our spirits to this grove forever. She must be slain for us to be freed. Jó, meg kell pusztítani a nyugati elbázist. Azért a szellemek nagyon erősek tudnak lenni, hiszen az előző pályán szinte meg se bírták karcolni. És itt van egy erőd, itt ilyen helyőrség, úgyhogy erre inkább használ az elsötétítést. És most jó. Elmegy. Akkor menjünk. Power above all. All will feel misery. Aha. I await your summons. Hát, Resistance is pointless. What do you want from me? ez így oké, csak Move in the shadows. az elfeltorony igen sokat tud sebezni. Power above all. Na mindegy, ez I így head towards sikerült. victory. És itt van egy elfdriád, I shall akit douse nyolcra the kell light. tanítanunk. I will need fresh grains. Feel már csapat. misery. My opponents will be crushed. De miért nem jók az élőhajtók, ugye? Shall resist us. I shall douse the light. I await your summons. Köszönöm. Kinswoman, you have our gratitude for our release. It is not your gratitude I seek. You have our debt as well. We will help you. With the amulet of the Enchantress, you may call upon us 3 times, Princess, but only if you are in need. Hát jól jönnek a segítségek. What do you want from me? We Nyugati move in the elfbázis, shadows. de amúgy bírom ezt a küldetést, és úgy ír, hogy elfbázis. Ez mióta bázis? It's false advertising. De egyszerűbb lett volna úgy megfogalmazni, hogy pusztítsd el a triádot. Itt volt a második helyőrség, és
Erre jöhetünk. Itt megöltünk egy jó nagy pókot, és kapunk érte egy csomó aranyat, meg ilyen manapot itt. Meg ott is vannak mérges pókok. Érdemes ezeket megölni, mert legalább ezek is jól tudnak jönni a seregbe, az élő volt seregünkbe. És hogyha ide eljövünk, itt fejezhetünk egy csomó élőhalottat. Csak miket őriznek ezek a pókok? Azt mondja, hogy egy manaport, meg egy gyógyítóport. Na ez aztán nagyon nagy pók, sötétezve. Ami aurával is rendelkezik. És itt volt a harmadik őrs, hogy elhasználtam egy szellemet azért. Mit őriztelte? Manapor és gyógyítópor. Ugyanúgy. Úgy nem tudok jó tanáccsal szolgálni, csak azt, hogy idézzük az életokat, idézzük, és meneteljünk, közben ígyjuk potit. Ennyiből áll az egész pálya. The forest must be protected above all else. Send the call to our allies, the creatures of the wood. Treantokat idéz. Farkasokat, megdőiket. És erre is eljövünk. Itt is találtunk pókokat, meg potikat, használjuk nyugodtan. És itt az utolsó előhős. Hát át lehet itt menni! Hát átmegyek én mindenütt, mint fingagatyán, hát átmegyek! Nem is kell, hogy ide az elsötétítést én faszontalan vélem. This is but the beginning of the retribution we will visit upon the surface dwellers. But mark you this. The sky is already lightened by dawn's approach. We must hasten to Ronan's crypt. What would you have of Very me? soon, my kinsmen, we will be at Ronan's crypt. However, we can strengthen our forces here. És csináltunk szellemeket, nagyon jó. Hogyha ennyi arányt összegyűjtöttem, én már akkor ki is használom. És el is költöm. All will feel misery. None shall resist us. A szellemek azok jók. Mondjuk nem hiszem, hogy a Lich ellen sokat érnék vele, de most miért más tudnám elkölteni az aranyomat. És ott is vannak fantomok. Micsoda, tudja sebezni a szellem? De hogy tudja sebezni a szellem, amikor az nem élő? Most össze vagyok zavarodva. Új szellemmel is találkoztam a horrorról. Nem tudom, de talán ez fejlettebb, mint egy sima szellem fantom. És ha jövünk errefele, nem tanácsos, mert itt rengeteg patkány van,
De ez a részen főleg patkányokkal lehet találkozni. Ezen a részen itt fantomokkal, ilyenféle szellemmel. Szóval ide nem érdemes bemenni, de én azért bementem, mert kiiktattam egy csomó csontvázat, ugye lehet fejleszteni a patkányból. Élőlény az élőlény, és ha erre jövünk, itt találtunk pár potit, ide meg bejövünk, akkor port is találhatunk. The light is our enemy. I shall douse the light. Power above all. None shall resist us. Szerintem itt kell lenni egy fantomnak. Ja, itt felvettem egy gömböt, szerintem azzal deaktiváltam itt egy csapdát. Ezt nem tudom. Resistance is pointless. Fantomol. És ott is van Ruan. Resistance is pointless. Power above all. Fogom egyáltalán ezt várni. Miért csak ezek én attól keveset? Feel misery. I head towards victory. What would you have of me? Fantom mágus. Mik nem vannak itt? Hogy néznek ki ezek? Truanon főleg megrondább. Vagy szerintem ő is életerővel, lifesteal-je van. Mit tudom, hogy életerőt szívni egy élőhalottból? Az egy jó kérdés. És én hogy tudok? Az a még jobb kérdés. Nem értem a logikát, de jó, Exigó logika. Két élő halott szívja egymásból az életerőt. What do you wish of me? I summon you to fulfill your oath. You are Ruanan Flamebringer, first mage of the Obsidian Tower, master of the Heart of the Void. Yes, once, when blood coursed De rondolói my veins. Gondolf. No more. No Szarul more. már. Now I care not for the struggles of the flesh. I have seen the abyss. What do you crave most, Ruanan? Tell me. You must. Release. I will grant you your release, Shade. But you must answer my questions. Ask what you will. Where are the 3 seals of the Heart of the Void? The first seal is in the Dragonscale Mountains, deep within the land of the Teonians, in the depths of a cave of ice. Yes, go on. The second seal resides in the southernmost expanses of the Howling Plains, in the deep mists of the Winding Marsh. And the third? The final seal is in no man's land, in an ancient battlefield. There it is warded by a distorting magic. Very good. Release, Domina, release. My word given is my word kept, Ruanan Flamebringer. But know this. I will undo the work you did. The Fallen are upon this land. Their power is unmatched. Princess, the skeins of time are woven. The exiles are unmade. Their time is at an end. Now release me, or be damned. Na, tehát a további feladatunk az az, hogy el kell pusztítani ezeket a pecséteket. Na de én nem fogom folytatni majd a következő részben, mert ez már a második fejezethez tartozik. Úgyhogy akinek tetszett a videó, az találkozunk a folytatásban. Addig is sziasztok!